Farkas Dédi kiadását szeretném most nektek bemutatni, de nézzük is. Itt látható maga Logan, maga a filmből jeleneteket láthatunk. Ezt a magyar fiatal, a Rolin útja, hívó szó, a Rolin útja. Maga a film 121 perc, itthon támogatja Intercom. 16 éven aluliaknak nem ajánlott. Itt egy kis reklám, egy kis design Logannel, vagyis farkassal, nagyon jól néz ki, és maga a film lemeze. Nagyon jó kis kiadás ez.